Sziasztok! Ebben az oktató videóban Tai Chi lépésgyakorlatokat fogok tanítani, 3 plusz az alaplépést. Jó, tehát az alaplépésünk az ecsetláb, aztán megnézzük a térdsöprést, az egyenes ostorcsapást és a húzás és lökést. Ez 4 olyan egyszerűbb lépéstechnika, amik előfordulnak már videókban, tehát itt a klubban, a lépésgyakorlat kurzusokban is, illetve a kis formagyakorlatokban is felfedezted már, vagy ha élőben jársz hozzám tanfolyamokra, képzésekre, táborokba, akkor ott ezzel már találkozhattál, illetve formagyakorlatokban is láthattad. Most ezeket külön kivesézzük a lépés technikák szintjén, tehát nem lesz forma, de már nem is a mozdulatok szintjén dolgozunk, a flow mozdulatok szintjén. Feltételezem, hogy az már megy, tehát ez nem egy kezdőanyag. Ne a lépésgyakorlatokkal kezd, ha esetleg ide lyukadtál ki, akkor irány vissza a flow szériák, flow mozdulatok szintjére. Ezeket a mozdulatokat be kell tudni gyakorolnod, jó, ha már megy. És utána foglalkozunk akkor az alsó testtel, tehát hogy mit csinál a láb, és hogy tesszük ezeket mozgásba. Első akkor legyen az ecsetláb, tehát az alaplépés technikánk, amire utána minden lépés, nem minden, de a legtöbb lépés ráépül. Ismételjük át, mit tudunk az állásról és a lépésről. Veled szembe állok fel, hogy lássál. Jó, még ne csinálj semmit. De te is fölállhatsz velem szembe, tükrözzél. Mindig van egy szélessége az állásnak, egyik láb és a másik láb között. És ez ahhoz kell, hogy a csípőm előre tudjon fordulni, tehát feléd. Jó? Tehát a csípő nem arra néz. Ha nincs szélesség, egy vonalon állok, akkor a csípőm arra néz, tehát nem vagyok irányba, ha arra akarok haladni. Ráadásul instabil az állás, jó? Tehát megvan-e a szélesség? Aztán a hosszúság, az 2-szer akkora kb. Mint a szélesség, tehát a lábaim közt egy téglalapot tudnék fölrajzolni a sarkak között. Első lábfej előre néz, hátsó lábfej 45 vagy 60 fok, oké? De nem 90. Ezeket már korábban a lépéstechnika alapok oktató videókban kiveséztem, most csak átfutjuk. Mozgok, yin és yang, 5. alapelv, tehát hátra terhelek, előre terhelek. Azért ecsetláb és súlyöntés gyakorlat, mert a súly vándorol. Amikor hátratolom és yin a láb, üres, akkor tud kifordulni. És lépés. Előre terhelek, hátra, kifordul, és lépés. A lábak ilyen kiflibe, C-alakba lépnek, és van egy elsimító mozdulat, mielőtt leteszem a lábamat. Ecset láb, ugye? Jó, szerintem láttad. És akkor most gyere velem. Hátra, kifordul a láb. Előre, hátra, kifordul a láb. C-alakba lép a láb. Lent van a súlypont, rogyasztok, nem zuhanok rá az előső lábamra. Hátul süllyesztek. Jó, megyek egyet így is. Oldalról is lásd, minden irányból. Hátra, fordul. Öntöm a súlyomat. Előre öntöm, hátra öntöm.
Jó, ha ez a lépés nem megy, mert nehéznek érzed, vagy úgy érzed nem stimmel, akkor lépj vissza alapozó kurzusok, mozdulatok, csikungok szintje. Jó, tehát akkor meg kell alapozódnod, hogy felsőbb szintre, a lépésgyakorlatok szintjére, ugye ez a második réteg, hogy ide fel tudj zárkózni, és innentől kezdve érdemben tud gyakorolni a lépés technikákat, lépés gyakorlatokat, amiből ugyanúgy 20 darab van 4 nehézségi szinten. Amiket most mutatok, azok az első-második szintet, a könnyebb lépés gyakorlatok. Megállíthatod most a videót, pauze, és akkor egy picit járkálj a szobába, vagy ahol vagy, és gyakorold, jó? Csináljál egy 20-at. Szépen, lassan, komótosan, egy irányban. Neked nem kell csillag alakba mászkálni, csak én mászkálok csillag alakba, hogy jól lássál minden irányból, de elég egyik, másik irányba. És ha megvagy, akkor folytassuk. Tehát az első lépéstechnika a térdsöprés, ezt megmutatom először szembe. Tehát amit a láb csinál, az ugyanaz, mint az ecset láb, az alaplépés, arról már nem beszélek, mert beszéltem eleget. A kéztechnika, ugye megmutatom, mert a flow szériák szintjén, a mozdulatok szintjén már előjön, a 2-es szériában a térdsöprés mozdulatai. Ez 2 egymásra merőleges sík, egy védőkör és egy támadókör, illetve másik oldalra. Ezt tesszük lépésbe. Mégpedig mindig ellentétes kézláb van elől. Előbb csak nézd meg, jó? Megmutatom. Most gyere velem, próbálj másolni. Kiinduló póz. Hátra. Fordul a láb. Beletekintek a kézbe. Elsöpröm a térdemet. Előre ütök. 1, 2, 3, 4. Jöhet keresztbe. Egy, két. Emel a kéz, és beletekintek a tenyérbe. Itt vannak a köreim. Elsöpröm a térdet. Nem kell hozzáérni, de azt söpri. És megyek előre, ütök. Ez egy asztalon van, ez üt, álmagasság. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Hátra, fordul, söpör, előre. Egy párat megint csinálok úgy, hogy tőled elfelé megyek, és akkor tudsz utánam jönni. Vagyis hát hátulról látsz, hogy legkönnyebb legyen másolni. Jusson eszedbe az alaplépésgyakorlatok, tehát lépésgyakorlatok, alapok kurzusban a bábozós gyakorlat, amikor csináltunk olyat, hogy azonos emeli, ellentétes leteszi, illetve olyat, hogy ellentétes emeli, azonos leteszi. Ez egy olyan alapmintázat, ami megjelenik a lépés gyakorlatokban, lépés technikákban. Például jelen esetben a térdsöprésnél itt egy olyat láthatsz, hogy az ellentétes emeli, hoppá, és az azonos leteszi, hoppá. Oké, tehát ha azt már begyakoroltad képesség szintjén és jól megy, akkor itt át tudsz kapcsolni egyből, hogy ez benne van, a mögötte van. Jó, első körben nem ez a fontos, de vedd észre. Tehát az idegrendszeri, testtudati kapcsolások, jobb, bal, fönt, lent, létrehozom a kapcsolatot, bontom, létrehozom, bontom, illetve lásd még izolációs képességek, a flow szériák, flow mozdulatok 2-es szériája, ahol ezt a képességet gyakoroljuk. Ugye ez így épül egymásra lépcsőzetesen, ha az a képesség nem megy, ha azok a gyakorlatok még nem mennek, akkor nem tudsz ráépíteni, nem tudunk tovább lépni, tehát akkor mindig térj vissza. Menjünk még egyet, jó? Gyere! Most figyelhetsz erre, ellentétes emeli, azonos leteszi. Söprés. 1, 2, 3, 4. Néha a lépéseknél megállok a semleges, neutrális macska pozícióban, azért, mert amikor tanítom, akkor jobban kockázom a mozgást, jó?
Tehát azért mondom azt, hogy 1, 2, 3, 4. Jobban látszódjon, de ez a valóságban később a gyakorlás szintjén összefolyik, fluiddá válik, folyamatos, egyenletes, lágy és áramló mozgás. Tehát nincsenek benne szünetek. Menjünk még egyet, és most figyelj a légzésre. Ugyanis minden légzés, vagy minden forma lépéstechnikát légzésre tudunk illeszteni. Kilégzés, a kibomlás, hátrafelé mozgás, be idáig, kiterjeszt idáig, behúzom idáig, kiengedem idáig. Nyilván a sorrend itt is az, hogyha megy a lépés, rendben van, nem kell már rá figyelni, akkor jöhet a légzés. Légzés és mozgás együtt. De ha még nem megy a lépés, arra kell figyelni, akkor hagyd a francba a légzést. Jó, az majd később jön. Megállíthatod megint a videót, és egy kicsit még, ha úgy érzed, akkor gyakorold a térsöprést, lépegessél 10-20-at. Érezzél rá. Sziasztok! Köszönöm a figyelmet, váljék egészségetekre!